akit ez nem érdekli, az egy paraszt, már bocsánat. Ugye azt tanultuk régen az iskolába, hogy melyik a legerősebb marketing. Hát az a legerősebb marketing, amikor elmondom a szomszédomnak. Na, ezt kerestem szárhagyomány. Csak az a jó vállalkozó, aki ezt érdekli. Akit ez nem érdekli, az nem való vállalkozónak. Azt nem érdeklik a vásárlói. Nem érdekli vásárlói, az hosszú távon. Nem csak a kaját értékelik, az egész folyamatot. Szóval nagyon egyszerű a sztori. Gyűjtesz 5 csillagos értékeléseket, meg csökkented az 1 csillagos értékeléseket. Mi lesz az eredménye? Sokkal jobban fognak titeket értékelni a Google-be, több vevőd lesz. Ugye ezt tegnap mondtam Lacinak is, amikor ezen dumáltunk, hogy nem az értékelés a cél, hanem hogy az értékelés bármilyen vállalkozást nézünk. Ugye a bizonyíték, hogy frankol cuccom. Neked is, hogyha mi most itt dumálhatunk így a Vámin Orderről, nem tudom, órákat, de az, hogy ott van ez a 400 étterem, aminek 98%-a ott van amióta, nem tudom, évek óta, és havi most már 1 millió ugye, rendelés megy át rajta. Tehát, hogy ezek a bizonyítékok azok, amik a legjobb marketing. És ugye úgy mondtam tegnap is a Lacinak, hogy ezt nagyon kell használni, hogy ez egy nem régi tanulmány, hogy 3000 hirdetést, tehát amiért fizetnek, 3000 különböző hirdetést megnéztek, abba a 90 legjobbból az első 60 az olyan volt, hogy értékelés. Tehát, hogy vagy valaki nyilatkozott rólad, vagy tényleg adtak csak 1 csillagot, vagy elmondták, hogy miért jó a szolgáltatásod, maradék 30 az meg, hogy hogyan csinálod. Tehát, hogy azt, amiben jól vagy, az hogyan. És ez lenne a célja is. Egyébként az éttermeknél ez marha egyszerű. Tehát az emberek ugye hagyják a Google-en. Úgyhogy én erről szeretnék beszélni, hogy te hogy látod ezt az egészet, meg csomó étteremmel beszélgetsz, meg azért vágtunk ebbe. Illetve a marketing intelligenciában ez volt az első dolog, amit beleraktad. Sokat gondolkoztam rajta én is, hogy maga az értékelés van-e értelme, kell nekünk, vagy esetleg a partnereknek szüksége van rá, de igazából vissza kell menni oda a marketing alapjára, amit ugye 20 évvel ezelőtt tanultunk, és akkor nagyon nem megyünk mellé. Mindig ugye azt tanultuk régen az iskolába, hogy melyik a legerősebb marketing. Hát az a legerősebb marketing, amikor elmondom a szomszédomnak, hogy figyelj, ez egy nagyon jó szolgáltatás vagy termék, és ezt neked ízlelt, finom volt, jó volt, használjuk ki, te is próbáld ki. Még manapság is ugye szerintem ez a top listás. Persze van a másik, amikor az irítség, hogy elmennek, hát én is kipróbálom, meg van a harmadik, amit ugye most már elég durván csinál mindenki, hogy ez a direct sales marketing, hogy gyere ide, csináljuk. Én azt érzem, és szerintem ez senki nem tud megcáfolni abban, hogy már annyira hazudunk az interneten, amennyire lehetséges. Szóval már azt látja, hogy mindenki arcátlanul bemondja, hogy enyém a legjobb, a legnagyobb, a legszebb, én vagyok a legkirálybb a világon, és már egyszerűen immunisak vagyunk rá. El se hisszük, hogy valaki ezt állítja magáról, mert miért hinnénk el, mert igazából az internet az mindent elbír, max azt mondja, hogy hopsz, ez nem jött be, ez nem a miénk. Ja, igen. És igazából ez a gondolaton elindulva tértem oda-vissza én is, hogy azt látom, hogy amit te is mondod a statisztika alapon, hogy az embereket is az érdekli, hogy mit mondanak mások, mert azt feltételezzük, hogyha más azt mondja, és vállalja az arcát, a nevét, vagy bármiét ahhoz, hogy szerintem ez a jó étterem jó, próbálom, elfogadom, fogalmazzunk így, akkor valószínűleg nem hazudik, és ebben van valami igazság. És igazából ez a dolog innen indult el, hogy ajánljuk egymásnak az éttermeket, általában ez nagyon-nagyon elválik, hogy egy sikeres és sikertelen étterem között mi a különbség, mert mondom a szomszédnak, hogy jó volt, mert elégedettem voltam vele, mert hogyha ő benne megbízom és szeretem, akkor elhiszem neki, hogy ez jó volt. Ugye ez amikor szorosan ajánljuk egymásnak, de a tágan meg ott van a Google, a TripAdvisor, ugye ebből olyan milliárdos cégeket építettek fel, amiből nagyon sokan nagyon jól élnek belőle, és ugye itt az alaptézis az, hogy emellett mindenki elmegy. Pedig igazából ez teljesen ingyen van, majdnem, hogyha belegondolunk, mert csak egyszerűen meg kell kérdeznünk a vendégtől, hogy ízlett az étel, már sokszor emellett is elmegyünk, de ehelyett nem azt kell megkérdeznünk, hogy ment az étel, hanem meg kell kérnünk, hogyha elégedett volt a szolgáltatásunkkal, akkor értékelj minket a Google-be, TripAdvisoron, bárhol. Ha ezt az egy kérdést feltennénk a vendégeknek, szerintem 10-szer annyi értékelésünk lenne. Ugye egy kiszállításra szerintem elég kézenfekvő, igazából effektív ráfordítás nem is igényel, csak az, hogy olvasd el a kiértékelést, meg ha negatív van, akkor kezeld. Másik szerintem ugye az a beülős értékelések. Azért kicsit ott nehezebb, szóval ha van valami applikáció, törzsvásárlókártya, hogy bármilyen be lehet azonosítani, nagyon egyszerű, azonnal megy az e-mail, ugyanúgy, csak nem a kiszállítást fogod értékelni, hanem azt fogod értékelni, hogy milyen volt a kiszolgálás gyakorlatilag a helyszínen. A legnehezebb az, hogyha valaki teljesen anonimként vásárol, készültünk is egy kis ilyen
ajándékkal ugye magának az éttermekben, ugye egy ilyen kártya, ez egy egyszerű NFC-s megoldás, leteszitek az asztalra, pultra, ahova szeretnétek, és ahogy hozzáérint a telefont, már ugyanígy ugrik fel ez az értékelési oldal, kérjük a vendéget. Hogyha elégedett voltál, akkor légy szíves, mondd el a véleményedet itt. Ez az egy mondattal szerintem meg lehet 15-szörözni alsó hankon az értékeléseket. Ez a beépülő modulunk ugye az éttermi rendszerbe, hogyha most jelentkezel majd, látni fogod azt a weboldalunkat, ahol kifejezetten erről az értékelő rendszerünkről beszélünk, és hogyha te jelentkezel, megadod az adataidat, hogy szeretnél velünk beszélni, akkor most egy ingyenes ilyen kártyát fogsz kapni ajándékba, már csak azért, hogy jelentkeztél, tehát nem kell hozzá extrában semmit se csinálnod. Mondtam? Jól mondtad.